Üdvözöllek a csütörtöki ítéletben, egy új sorozatban, ahol podcast jelleggel gameplay mellett mondom el a véleményemet a különböző játékokról. Itt nem lesz mismásolás, nem lesz PR-duma, csak őszinte gondolatok, játékosként, illetve gazdasági, stratégia és városépítő játékok rajongójaként. És rögtön egy nem könnyű témával kezdünk, a Civilization 7-tel. Amikor megjelent, én még reménykedtem. Nem temettem az első gameplayek láttán, nem álltam be azok közé a gamerek közé, akik már a trailer alapján is elengedték. Őszintén hittem benne, hogy ez végre egy jó játék lesz, hasonlóan az elődökhöz. De eltelt 3 hónap, és mostanra sajnos már látszik, hogy ez a játék nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. A Steam értékelések vegyesek, jelen pillanatban 48%, ami pedig még rosszabb, hogy a legutóbbi értékelések pedig már a többnyire negatív kategóriát képviselik, és ami még fájóbb, a Civilization 5-öt is többen játsszák ma már, mint a frissen megjelent Civilization 7-et. Ez pedig nem csak egy szám, ez egy jel, ez egy tünet arra vonatkozóan, hogy ebből pestiesen szólva már nem lesz énekes halott. Úgyhogy a mai részben, az első csütörtöki ítéletben megnézzük a 7 konkrét okot, amely szerintem hozzájárult a Sid Meier's Civilization 7 bukásához. Vágjunk bele! Még mielőtt belekezdenénk a 7 oknak az ismertetésébe, induljunk el abból, hogy minden sorozatnál megvan az a pont, amikor elfárad. Sajnos azok a játékok, amelyek a 90-es, 2000-es években indultak, mára már mind vagy elfáradtak, vagy lehanyatlottak, vagy nem is léteznek. Ilyen például a SimCity, amelynek az 5. része a sorozat bukását jelentette, ilyen a Heroes of Might and Magic, amelynek már a 4. része is erősen vitatható volt, utána az 5. részben még volt egy fellángolás, majd a 6., 7. rész gyakorlatilag lezárta ezt a sorozatot, nem hiszem, hogy Heroes 8 lesz már. Illetve van még nekünk egy sorozatunk, az Anno, de az Anno az abból a szempontból kakuktojás, hogy ott végülis mindig másmilyen a szintér, meglátjuk, hogy az Anno 117 majd ebben mit fog hozni, remélhetőleg az a sorozat az nem fog megbukni. Most azonban térjünk vissza a Civilization 7-re, és lássuk azt a 7 indokot, ami miatt ez a játék legalábbis egyelőre nem lopta be magát a rajongók szívébe. Az első dolog rögtön a nehezen érthető játékmechanikák. Maga a Civilization mindig is összetett, komplex játék volt, de most már a komplexitás inkább a zavarosságot fogja jelenteni. Maguk a rendszerek ugyanis nem csak bonyolultak, hanem inkább már értelmetlenül kuszák. Hogyha teljesen új játékos valaki, akkor simán elveszhet már a technológiai fában is, hiszen most már 3 különböző szinten működik ez a technológiai fa, és maga a játék sem igazán segít abban, hogy megértse ezeket a mechanikákat, vagy ami még rosszabb, a tooltippek eléggé hosszúak, akár semmit mondóak is lehetnek. Amivel nekem a legnagyobb problémám volt a játékmechanikák tekintetében, az a vasútnak a megértése, illetve a kincses szigeteknek a megértése. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel, de írjátok meg kommentben, hogy mi az, ami nem volt érthető a Civilizationben, vagy mi az, ami esetleg olyan volt, hogy nem igazán tudtad, hogy miért történik az az adott dolog. Eléggé sok új játékmechanikát is vittek bele a játékba. Ugye az alapvetés az volt, hogy 30%-át megtartják a játéknak, 30%-ában teljesen új funkciókat hoznak be, és 30%-ban javítják a meglevő funkciókat. Ehhez képest egy halomúj játékmechanikát kaptunk, amelyek viszont csak bizonyos korokban használhatóak, ez is eléggé szűkíteni tudja
a lehetőségeket, illetve az is a probléma, hogy például nehezen érthető a különböző örökségpontok rendszere, ugye ezek a legacy pointok rendszere, de akkor van másik pontrendszer is. Biztos, hogy a kevesebb több lett volna, jobb lett volna, hogyha egy egyszerűbb rendszert hoznak létre, amely mindenki számára élvezhető és szerethető. Ez nem egy Memoria Police, vagy nem egy Workers and Resources Soviet Republic, ahova a játékosok azért úgy ülnek le, hogy arra számítanak, illetve azok szeretik azokat a játékokat, én is nagyon szeretem őket, de azok szeretik azokat a játékokat, akik a komplex játékokat szeretik. A Civilization az olyan játék, ami egy kicsit mindig mindenkié volt, és ez nem igazán segíti azt, hogy nagyon sokfajta célrendszer van, amit teljesíteni kéne. Tudom, hogy alapvetően ezt azért csinálták, hogy a játék élmény legyen jobb, de azzal, hogy ennyi fajta célrendszert kell teljesíteni, sokszor akár ezek egymást át is fedik, azzal inkább az érthetőség rovására fog menni a dolog, és ezen keresztül pont, hogy nem jobb lesz a játékélmény, hanem rosszabb. 2. számú érvem az a személytelenség, ami a városokban, illetve a hozzárendelhető specialistákban fog különösen kiütközni. A CIV előző részeiben a városaink tényleg a birodalmunk szívének számítottak, most gyakorlatilag egy nagy halomszám és ikon, magukat a specialisták rendszerét is úgy vitték be, mint hogyha valamilyen még gazdasági eszköz lenne, de ez valójában csak egy újabb bűvészkedés a számokkal. Nagyon nehéz fölfedezni azokat a személyiségeket a játékban, amelyek például a Civilization 5-ben, vagy pláne a Civilization 4-ben benne voltak. Ennek következtében a városok nem is igazán élnek. Nem azt fogod érezni, hogy bármit te építettél volna föl, és így sokkal nehezebb úgy kötődni a birodalmadhoz, és hosszú távon nem is biztos, hogy így látod értelmét annak az egésznek, hogy egy újabb specialistát helyezzél el. Magam részéről is az volt, hogy egy idő után tényleg unatkoztam a Civilization játékban, és szerintem ez látszott a gameplayeken is. Csináltam egy 6 részes gameplay sorozatot ebből, de a végére bizony már nagyon kellett kapaszkodnom azért, hogy ez tényleg egy olyan fajta élményt juttasson, mint amit a Civilization 6, vagy akár a Civilization 5 nyújtott, és ami szerintem egy még nagyobb probléma, hogy a városok meg a falvak nem egyenrangúak, a falvakban meg lehet venni a dolgokat, de nem lehet bennük építkezni, ez is egy teljesen rossz rendszer, ráadásul tökéletesen életszerűtlen, tehát az biztos, hogy át kéne azt dolgozni, hogy lehet az, hogy 2 különböző rendszer van, de a falvakban is lehessen építkezni, esetleg a városokban lehessen mondjuk világcsodákat építeni, tehát ez egy abszolút működő dolog lenne, de így gyakorlatilag a falvak, amiket ugyanúgy meg kell alapítani, mint a városok, lógnak a semmiben, egészen addig, amíg várossá nem tudjuk fejleszteni. De utána pedig bejön az alap probléma a már említett specialistákkal. 3. számú érvem a Humankind rossz öröksége. Na, ez aztán végképpen teljesen érthetetlen, hogy egy olyan játék, ami lényegében nem jól indult, nem igazán kedvelték a felhasználók, most már kicsit jobban áll, de például én is megvettem, és hatalmas nagy csalódás volt, azt miért próbálják lemásolni. Annyi mentsége van a Civnek, hogy a népválasztós rendszert, illetve ezt az egész kultúraváltást legalább csak 2-szer lehet megcsinálni. A Humankindban azzal, hogy 6-szor is meg lehet ezt csinálni, az aztán egy óriási nagy katyvaszt okozott a játékban, de ugye itt is azzal van a probléma, hogy például itt én most elkezdtem egyiptomiakkal, és utána majd egy teljesen más kultúrával folytathatom, vagy például az alapjátékban, amelyről a gameplay videó is van,
elkezdtem arabokkal és poroszokkal fejeztem be a végén. Hát mi a fene köze van a kettőnek egymáshoz, tehát nincsen igazából egy erős identitás. A régi Civilizationben Róma volt Róma, Gandhi volt Gandhi, mindenki röhögött rajta, hogy az indiaiak azok, akik mindenkire atomot dobnak, de most ez egyáltalán nincsen. Van egy kiválasztott civilizáció, van egy kiválasztott vezetővel, a vezetőt végigvisszük, a civeket válthatjuk, és ami még nagyobb probléma, hogy először a vezetőt kell kiválasztani, és csak utána a civilizációt. Ugye azért az életben ez fordítva történik, tehát bárki meghalhat, a történelem szempontjából az tökre nem érdekes, az a lényeg, hogy a civilizáció maradjon életben. Teljesen rossz megközelítés, és az is tök életszerűtlen, hogy 3 nagyobb korszakra bontották az egészet. Azt is értem, hogy ezzel próbáltak valami határozottabb súlyt adni az egész játéknak, hogy van az antikvitás kora, van a középkor, vagy felfedezések kora, illetve van a modern kor, és hogy minden korszakban kvázi tiszta lappal indulunk. Ez még alapvetően nem lett volna rossz, de hogyha a történelmet nézzük, akkor minimum 5 korszakról beszélhetünk, és oké, akkor lehessen váltani a különböző civilizációk között, de könyörgöm, ne olyanok között, amelyek teljesen idegenek egymástól, mind kultúrájukat, mind társadalmi berendezkedésüket, mind pedig a vallásukat tekintve, csak akkor lehessen ilyenre váltani, hogyha mondjuk az adott népet meghódítottad. Tehát mondjuk lehessen a rómaiakról franciákra váltani, vagy németekre váltani, de mondjuk Rómáról ne lehessen Indiára váltani, mert az tök hülyén néz ki, és ráadásul így azt az előnyét is elveszíti a Civilization, ami az előző részeknek megvolt, hogy történelmet lehetett vele tanítani, hiszen nagyon sok minden a történelemből megjelent. Most ez így egy kilógozott, nem mondom ki az S-betűs szót. 4-es számú érv, ami pedig hát egy nagyon profán érv, hogy a játék az túlárazott. Igen, tisztában vagyunk vele, hogy a világjárvány óta és az abból következő gazdasági válság óta drágábbak a játékok, azonban a Civilizationnek már az alapdarabja is 70 euróba került, ha pedig a Founder Edition-t vetted meg, ami tartalmazta az első nagyobb DLC-ket, ez sokszoros idézőjelet fog jelenteni, mert gyakorlatilag egy Season Pass-t kaptál, újfajta civilizációkkal, világcsodákkal, illetve természeti csodákkal, de ez nem igazán ad sokat hozzá a játékhoz, úgyse fogsz ennyi néppel játszani, mert előbb megunod, mint hogy ennyi népet kijátszál. Gyakorlatilag eléggé rossz hatással volt a felhasználókra, a Founder Edition a 130 euró volt, úgy megbántam, hogy erre beruháztam, mint a kutya, amelyik hetet kölykedzett, mert ezek nem igazi DLC-k, nem új játékmechanikákat jelentenek, inkább csak content creator pack-ek. Ugyan vannak civilizációk, ezek a civilizációk kidolgozottak, ezt valóban el kell ismerni, de a rendszerek valójában hiányosak, és nem hoztak új játékmechanikát, a DLC-k sem, tehát gyakorlatilag nem is igazán terméket, hanem inkább üzleti modellt érzünk, és maguk a DLC-k nem kiegészítik, hanem inkább csak felhabosítják a játékot. Az 5-ös számú érv, mind a világcsodák, mind pedig a természeti csodák súlytalanná váltak a játékban. Régebben, hogyha például megépítettük a nagy könyvtárat, vagy a Kolosseumot, akkor lehetett tudni, hogy milyen előnyt szereztünk. Most ezek az előnyök nem igazán jönnek ki, valami kis bónuszt kapunk, de nem igazán jelentős az az előny, amit kapunk ezzel. Nem biztos, hogy azt érezzük, hogy ezáltal ezt meg kéne építeni. Egészen biztos, hogy vissza kéne hozni azoknak a
pontoknak a rendszerét, itt nem a korszakpontokra gondolok, hanem azokra a pontokra, ami a Civilization 6 Rise and Fall kiegészítőjébe voltak, mert az nagyon jól tudott működni, akkor érdekünkben állt, különösen, hogyha úgy játszottunk, mint ahogyan én is szerettem játszani a Civ 6-ban, hogy vagy a sötétkorban végeztük, a következő korban, vagy az aranykorba, akkor még kiélezettebb volt ez a verseny, hogy építsük meg az újabb világcsodát, legyünk mi azok, akik elsőként tudják megkerülni a Földet, hiszen azzal például 5 darab ilyen korszakpontot lehetett kapni a Civilization 6-ban. Most ezzel az örökségpontokkal ez sokkal inkább súlytalanná vált, illetve csak akkor kapunk örökségpontot, hogyha több világcsodát építünk meg, tehát egészen biztos, hogy ezt alapvetően át kéne dolgozni, hogy mind a természeti csodák, mind pedig a világcsodák nagyobb szerepet kapjanak a játékban. A következő érv, ami azért a körökre osztott stratégiáknál eléggé jellemző, az, hogy még mindig elég gyenge az AI, illetve a diplomácia sem igazán kidolgozott. Hiába vagyunk a ChatGPT meg a mesterséges intelligencia korában, a játék mesterséges intelligenciája még mindig nem igazán jól működik, nem feltétlenül logikus, nem feltétlenül értelmes, van amikor a hadüzenetek random jönnek, van amikor a békekötések is random jönnek, és maga az AI is úgy játszik, minthogyha nem igazán lenne képben, de valamilyen plusz bónuszokat kap, tehát megint itt van az a fajta trükközés, amelynek segítségével aztán mégiscsak valami előnyhöz tud jutni. Én azt mondom, hogyha diplomácia tekintetében akarnak a készítők valamilyen játéktól tanulni, nem biztos, hogy akarnak, de ha akarnak valamilyen játéktól tanulni, akkor Dune Spice Wars-ot tudom ajánlani, mert ott aztán tényleg színes a diplomáciai lehetőség, a különböző megvesztegetésektől kezdve a tanácsban levő szavazásokig, a bérgyilkosságokig, ami külön egy extra feszültséget jelent a játékba, tekintettel arra, hogy akár akkor azzal azonnal el is lehet veszíteni a játékot. Nem biztos, hogy itt ilyen kéne, de egy jelentős hátrányt szenvedhetne el az ember, mondjuk, hogyha meggyilkolnák a királyt. Tehát sajnos ez is, ami még finoman fogalmazva is fejlesztésre szorul a Sid Meier's Civilization 7-ben. És végül az utolsó, a közösségi visszajelzések ignorálása. Ez egy igen fájó pont. A Reddit, a fórumok, a YouTube tele vannak jobbnál jobb javaslatokkal, részletes elemzésekkel, de minthogyha ezek nem jutnának el hozzájuk, nem úgy tűnik, hogy a játékot a rajongónak készítették. A Civilization 7-nek ez egy nagy hibája. A City Skylines 2-t, hogyha nézzük, akkor ott legalább elkezdtek kommunikálni a felhasználókkal, még hogyha ez egy kicsit döcögősen is ment, de próbáltak odafigyelni arra, hogy a rajongók mit szeretnének. Na most itt ennek nem igazán lehet látni a nyomait sem. Nyilván valamilyen szinten figyelembe veszik, de ezt a játékot ahhoz, hogy jó játék legyen, alapvetően át kéne dolgozni, mert ahogyan a visszajelzések is mutatják, ez így csak egy hatalmas bukta lesz. Végül akkor nézzük az összegző gondolatokat. A Civilization 7 alapvetően lehetett volna egy új korszak kezdete, csak sajnos ehelyett újabb példát láthatunk arra, hogyan lehet egy legendás szériát szép lassan elsorvasztani. Lehet, hogy pár év és jó néhány DLC után jobb lesz, de ugye az is, ami pénztárcákra megy, és hát most ez abszolút nem az a játék, amit vártuk.
ez nem csak csalódás, ez gyakorlatilag vesztesség, és én azért reménykedem abban, hogy akár hogyha jó példák közül tud tanulni, más jó példaként tudom említeni, például az Old World nevezetű játékot, és nem a Humankindot fogja másolni, ami gyakorlatilag szintén egy erősen megkérdőjelezhető sikerességű projekt, vagy akár a Dune Spice Wars-t, ami ugyan valós idejű stratégia, de sok szempontból inkább a körökre osztott stratégiáknak a játék mechanikáit és jellemzőit mutatja, akkor szerintem lehet belőle egy jó játék. Mindazonáltal nem azt mondom, hogy nem játszok, nem próbálkozok a Civilization 7-tel, de csak annyira, mint amennyire egy középkategóriás játékkal próbálkozik az ember. Most közel 30 órán van a játékban, összehasonlításképpen a Civilization 6-ban 430 órán van. Nem hiszem, hogy ha jelen formájában marad ez a játék, akkor akár a 100 órát meg fogja élni, de azért reménykedjünk benne, hogy hát ha még a készítők meghallgatják akár ezt a videót is, és megpróbálnak ebből valami jobban játszható, élményszerű játékot faragni. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, írd meg kommentben, hogy te mit gondolsz, szerinted megmenthető-e még a Civilization 7, vagy ez már a sorozat végének a kezdete? Hogyha tetszenek az ilyen elemző videók, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelez. Mindenkinek kellemes napot és jó játékot kívánok, akár a Civilization 7-tel játszik, akár mással. Sziasztok!